Sziasztok! Arra gondoltam, hogy ma igazán nagy próba elé állítom nem csak a Nissan Navarát, hanem a Kerher gépeket is. Úgyhogy itt a Somogy-Babodi Offroad Fesztivál lesz szerintem a legjobb arra, hogy jól megfingassam őket. Úgy gondoltam, hogy először odarakom az ételt, és akkor utána megyek el szétnézni a Navarával, és beállni a sárba. Viszont az étel nem lesz más, mint a rottyantós lecsó. A rottyantós lecsónak az a lényege, hogy a felhasznált hagymát, paprikát, paradicsomot, kockára vágott pulykahúst, krumplit, piros paprikát és kolbászt egy edénybe rétegezzük, méghozzá egy olyan vasedénybe, aminek az aljába teszünk egy kis zsírt, ezt jól kibélelem, és rétegekben rakom bele a hozzávalókat. Az egészhez nem kell hozzányúlni, pici vizet öntök alá, lefedem, és itt hagyom. Szóval a lényeg, hogy ezt nagyon hamar el lehet készíteni, és saját magát fogja elkészíteni, mivel összepárolódik az összes hús és zöldség, és ettől lesz ilyen isteni finom íze. Nem fog leégni, mert az edény az olyan, hogy a vastag falnak köszönhetően nagyon jól tartja a hőt, és kislángon is, miután felhevült, kislángon is nagyon jól tartja a hőt, és ezáltal így összerottyantja, ezért rottyantós lecsó a neve. Jó. Ahányáz, annyi szokás, szóval ez egyfajta lecsófajta, de akkor nézzük, hogy hogyan is készül. Közben természetesen ugye mögöttem a babodiak, ugyanis az Offroad Fesztivál kellős közepén vagyunk, és hát ugye kicsit csepereg az eső, mindenki már éhes, úgyhogy várják, hogy elkészüljön az étel. Na, nézzük, hogyan is készül. Először is ugye zsírt tettem az aljába, amit a hagymával egy kicsit kikenek, így. És az a lényeg, hogy ilyen újnyi vastagon álljon benne a hagyma. Tehát ez az első. Utána jön rá a paprika, amit ide a szélére kihelyezek, így. Azért a szélére, mert a közepébe jön a hús. A közepébe, ahogy mondtam, a fölvágott pulykahús, tehát föl van kockázva, pulyka, csont nélküli pulyka felső combról van szó, így. És ennek a tetejébe jön a krumpli, amit szintén már előre felkockáztam. Így, most jöhet a krumpli. Így. Ez az. A fedésnek pedig adunk még egy kis maradék hagymát. Így. Illetve a kolbászt. Tehát a kolbász kerül a legtetejére, hogy a paprika miatt, ugye ami benne van, az ne égjen el, tehát ne kerüljön alulra, hanem itt fölül szépen lecsorogva az ízek, vagy lecsorgatva az ízeket, megízesítse a rakott ételünket. Így. Ahhoz, hogy ne égjen el, természetesen folyadékra is van szükség. Na most ez a folyadék lecsó. Méghozzá igen üveges konzerv, ne szóljatok meg érte, de ilyen tábori körülmények között bizony jól szokott az jönni. Tehát, miután rajta van, jön rá két lecsó. Így. Nem kell megijedni, mert ugye az egész össze fog esni, kicsit meg kell mozgatni, hogy lejjebb kerüljön. Így. Ezáltal ugye az aljára ment egy folyadék. Kell hozzá egy kis víz, körülbelül egy olyan fél liter, amit ugye azért kell rárakni, hogy a krumpli, illetve az étel össze tudjon álljon, meg tudjon főni, illetve párolódni. Ami még nem hiányozhat belőle, az egy kis fűszerpaprika, direkt ide a tetejére szórom, illetve kömény mag, de abból is egész. Na, ha ez így megvan, akkor ráteszem a fedőt, így, és az egészet begyújtom. Amíg ez itt párolódik, addig elmegyek, szétnézek és megjáratom az autót, valamint kipróbálom a Kerher gépeket.
Hát igazából ahhoz, hogy tovább tudjuk folytatni a mai napot, ugye le kell mosni az autót, mert ez a sár, kimondottan a babodi, az annyira fölragad, hogy száradás után úgy köt, mint az agyag. És agyagedény lesz a kocsiból. Tehát a lényeg, hogy ezeket a részeket, főleg ott belül, ami ugye leért vagy belesüllyedt ugye a sárba, azt le kell csapatni. Egyébként ugye itt teljes gumi probléma van, mert hogy ugye a gumi mintázata az nem elég nagy, mert ugye megnézitek itt akkor, hát ugye itt centiben lehet mérni a különbséget, és nyilván így azért a hatásfok is sokkal nagyobb. Úgyhogy itt volt a hiba csak. Na és akkor most megnézzük, hogy mekkora a baj. Ugyanis az ilyen autókkal, ami nem kimondottan offroadra lett építve, ott ugye az a baj, hogy a sár bemegy, és hogyha túl közel van a hűtő vagy a klíma, eltömíti, aztán megfő a motor. De megnézitek, semmi. Hát erről enni lehet. Hát nézd meg, ha benézel ide nem tudom mennyire állsz be, semmi befolyás nincsen, tehát tök tiszta az egész, ugye itt vannak a hűtőegységek, ezért jó ez a jó első nagy maszk. És hogyha benyúlsz ide, benn van a sár, de nem éri el a hűtőt. Na ezért jó. A lényeg, hogyha tisztításról van szó, akkor olyan szerkezetet használjunk, ami tényleg képes arra, hogy lepucoljon akár még egy ilyen sártengert is. Nézzétek meg, hogy viszi! Na a külső megvan, akkor most jön a belső, ennek pedig az a lényege, hogy ugye nem kell hozzá 220, hanem egy aksi. Egyébként itt mutatja, hogy hány százalékon van, hogy van föltöltve. Nekem ebből 2 van, hogy az ilyen esetekre, amikor egyébként befele is folyik a víz, mert ugye le volt húzva az ablak, és egy kicsit bepattintotta a vizet, na az ilyen esetekre nagyon jó, egyébként otthonra is. Ez a porszívó, mert ez a vizet is kiszívja. Ezt nézd. Vizet, szilárd anyagokat, ami a csövön bemegy, azt kiszívja. Jaj, de szép. Ennyi. Utána a betét az mosható, aztán kezdődhet előről. Ennyi. Ha! Tiszta udvar, rendes ház. Na, és akkor hát közel egy jó óra elteltével, 45 perc, nézzük, hogy mi van benne. Ugye az edény lényege az, hogy nagyon nehéz a fedő, így a gőz nem tudja lelökni magáról, és így az összes pára benne marad, és ott rotyog az isteni kaja. Hát most nézzétek meg, hát kell ennél szebb látvány. Most akkor átkeverem egy kicsit. Ez a lényege, hogy ugye hasonló, mint a paprikás krumplinál. Ó, de ez már jó is, gyerekek. Aj, de finom, baba. Le is állítom. Így. És akkor nagyon fontos szabály, hogy még egy jó 10-15 percig így kell, hogy pihenjen. Visszateszem a fedőt. Így. És addig előkészítem a tálaló tányért. Oda, hogy nézem, elállt az eső. Nem, még esik. Na kérem szépen, eltelt a kis pihenő ideje is. Így jó. És nézzétek a gyönyört. Oh. És mivel a vas ugye tartja a hőt, így sokáig meleg is marad a finomság. Na, úgyhogy melegen tálaljuk is. Ezt nézzétek, a krumpli már puha. Ott vannak a paprika, a hagyma, a kolbászok. Ez egy igazi kiadós egytálétel. Ezt valaki bedörzsöli, vége is lesz, mint a botnak. Úgyhogy íme egy újabb babodi étel különlegesség. Innen Somogy-Babodról, az Offroad Fesztiválról. Ahogy láttátok, nem csak magamat tettem próbára, hanem az autót és a kerergépeket is. Próbáljátok ki ezt a receptemet is. Sziasztok!